Kócos mindössze 17 éves és 4 hónapos terhes volt, amikor barátaival belekeveredett az 56-os forradalmi eseményekbe. A fiatal a korvinközi felkelők között sajátította el a fegyverhasználatot, és mindössze néhány nap alatt irányító parancsnok lett. Kócost, polgári nevén Szabó Ilonát 1956. október 28-án a Práter utca végén lelőtték. Élettársa Dilinkó Gábor is a Korvin közben harcolt. Az 56-os forradalmárok 5-8%-a volt roma. Ma van a nemzetközi roma nap.